Sziasztok, Feri vagyok, alias Vesper, és ez itt a Silent Scope, és egy fegyverbemutató lesz. Méghozzá a Lancer Tactical M4 SD Sportline 7 colos alfa szériás fegyverét fogom nektek bemutatni. Szóval akkor Lancer Tactical. Mit is tudunk a Lancer Tacticalról? Azt, hogy szitok szó, legalábbis régen így volt. Nézegettem videókat róla, az első szériás Lancer Tacticalok az olcsó gagyi kategóriát képviselték, gearboxuk szétesett egyfolytába, tehát nem volt egy jó fegyver. Ez egy második generációs Lancer Tactical, egyébként van már harmadik generációs és negyedik generációs is. Ugye mi a különbség? A második generációs már egy megerősített gearbox-szal rendelkezik, acélfogas kerekekkel, acélfogazású dugattyúval, 19 ezres fordulatú motorral, és igazándiból maga a gearbox egy elég strapabíró dolog. A 3-as szériában már egyébként van egy ECU is, tehát van egy komplett vezérlőelektronika, programozható elsütő billentyűzettel, MOSFET-tel, illetve idén kijött, ha jól tudom, a 4-es szériája is. A 4-es szériába pedig lecserélték a elektronikát, illetve a 19 ezres motort leváltotta egy 25 ezres fordulatú nagy nyomatékú motor. Elméletileg a 19 ezres is. Na, de most beszéljünk erről a második generációs fegyverről. Szerintem ránézésre nagyon szép, a tárat pedig kiejtettem, mert véletlenül megnyomtam a tárkioldót, ebből látjátok, hogy a tárkioldó jól működik. Lássuk. Műanyag, ez az alfa szériás tus van rajta. Egyébként maga a gearbox az gyors dugócserével rendelkezik. Provins stílusú műanyag állítható hop-up van benne. Ugye ez már a továbbfejlesztett hop-upok, jó, nem fém, de legalább pontosan beállítható vele a hop-up. Igazándiból szinte az egész fegyver műanyagból készül, elején van egy hangtompító. Igen, én már voltam vele játékon, pontosabban nem én játszottam vele, mert kölcsön kellett adnom öcsémnek, mert tönkrement a fegyvere. De ez egy más történet. Itt elő van egy hangtompító, az extrája az, hogy a hangtompító valahonnan innen indul, és a belső cső fut benne végig. Amúgy ebbe egy 603-as precíziós belső cső van, és egy elég jó lőképet produkál állítólag, meg egy elég jó fegyvert. Állítólag ugye Lancer Tactical logót kapunk rajta, itt van a sorozatszám is, tehát sorozatszámmal ellátott fegyver. A Lancer Tacticalok, ahol én nézegettem, ott ilyen 54 000 forinttól indulnak a második generációs Lancer Tacticalok. Azért kapsz egy fegyvert, kapsz hozzá egy darab tárat, illetve kapsz egy akkumulátort, ami arra jó, hogy kipróbáljad. Ehhez az akkumulátorhoz kapsz egy töltőt is, meg kapsz 1000 darab 20-as Lancer Tactical BB-t, nagyon menő egyébként, de így röviden ennyi. Na, lássuk. Tus, 5 fokozatban állítható. Most nem sikerült, tehát ez az 1 fokozat, ezt nem tudom miért fokozatnak számolják. 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, és így tudom levenni, és a akkumulátornak itt van a hely. Ebben nunchaku akkumulátort tudtok berakni, elméletileg nem LiPo is, tehát a 11.1-es LiPo akkumulátort nem tudja kezelni, mi ennek ellenére ezzel használtuk, egész jó volt. Hogy gyárilag nézzük csak még mi van rajta. Van egy acél függesztőszem, tehát ugye itt tudod felakasztani a fegyvert, már ha fel tudom akasztani, én nem biztos, hogy fel fogom tudni akasztani, de így felakasztottam a fegyvert, illetve vannak még QD rögzítők talán, tehát ez a gyors rögzítők, 2 darab, a tusnak a jobb és a bal oldalán, nem tudom, hogy mennyire jó. Maga a műanyagnak a fogása egész jó, elég strapabíró, kicsit, hát nem lötyögös. A gearbox ház maga, tehát amiben a gearbox benne van, az szintén műanyag. Egyébként a külső csövön
végigfut a 21 vagy a 20 mm-es vagy 22 mm-es, nem tudom, rizsin, tehát végig lehet szerelékeket rögzíteni aljára, oldalára, tetejére, bárhova tudsz szereléket rögzíteni. Nekem most rajta van a mesterlövész puskáról a távcsövem, illetve van rajta egy nyitott kolominátor, már ha így hívják. Alapállapotban mit tud a fegyver? Amikor kiveszed a dobozból, akkor egy gyárilag 100-as, M100-as rugóval van szerelve, ezzel 100 méter per szekundumos lövési sebességet ígérnek. Lekronóztam, azt jelenti, hogy nagyjából ilyen 0,89-0,9 joule-t lő, tehát a 100-as rugóval. CQB-ra szerintem tökéletes. Küldenek hozzá a dobozba még egy M120-as rugót is. Én ezt bele se raktam, én ehelyett egy Airsoft Pro-s progresszív rugót raktam bele, szintén M120-asat. Ezzel a progresszív rugóval pedig képes volt 1,49 és 1,51 joule között lőni, tehát maximálisan a Assault kategóriát, illetve a másodfegyver kategóriát maximálisan kimerítette vele a fegyver. Jó, miért ezt a fegyvert választottam? Ugye kétféleképpen lehet fegyvert választani, én eléggé kezdő vagyok az Airsoftba. Az egyik az az, hogy a pénztárcádhoz mérten a lehető legjobb fegyvert vedd meg. Általában ezt szokták javasolni, általában a sima AK-t szoktak javasolni. Én kicsit másképp közelítettem meg, én olyan fegyvert szerettem volna venni, amire szeretek ránézni, amit meg akarok fogni, amivel lőni akarok. Nekem ez a dizájn jött be. Tehát ez nekem nagyon jó. Egyébként annyi extrája van még, hogy 2 darab tárat küldtek hozzá. Ki is ejtettem. Tehát egy darab 70 bb-s tárat küldtek, amit itt a markolatba be lehet rakni, illetve egy darab 120 bb-s tárat küldtek. Ebben van egy lőszer, nem tudom, hogy került bele. Tehát volt benne egy BB, tehát egy darab 120 bb-s tárat küldtek bele. Egyébként felcserélhető, tehát a markolatban lévő tártartóba ugyanúgy bele lehet rakni a nagy tárakat is. Így már egy kicsit olyan furcsa a kialakítása a fegyvernek, tehát ez így már nekem nem tetszik. Visszarakom a tárat, egyfolytában kiejtem egyébként, tehát lősz, titi, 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 hoppá, kifogyott, titi, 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 titi. Tehát itt nem lehet panaszkodni arra, hogy nem tudsz gyorsan tárat cserélni benne. Visszarakjuk a tárakat. Jó, beszéljünk a tuningról. Érdemes-e tuningolni? Miután megvettem, utána néztem, hogy ezt érdemes-e tuningolni, vagy hogy érdemes tuningolni. A helyzet az, hogy igazándiból találtam több leírást, amiben azt mondják, hogy nem érdemes tuningolni. Maga a Gearbox az nagyon jól össze van rakva, minőségi anyagokból van, de amikor megveszed, el kell vinni, át kell nézetni, vagy te szedd szét, és zsírozzad újra, mert majd ide, vagy valahova berakom róla a képet, tehát az a szutyi, ami benne volt, én azon is csodálkozom, hogy egyáltalán tudott lőni. Minden esetre elvittük egy játékra, azzal a szutyival azért 3000 lövést túlélt. Lőtávolság, pontosság, én egyébként meg vagyok vele elégedve, majd mindjárt megnézzük, de ennek ellenére a tuningokban, amit olvastam, hogy nem érdemes egyáltalán tuningolni, az egyetlen tuning, amire azt mondták, hogy érdemes vele, egy rendes progresszív dugó, egy jó minőségű, illetve ki kell cserélni a hop-up gumit. Tehát ennyit írtak összesen rá. A hop-up gumit kicseréltem, rugót kicseréltem, viszont én még annyit megtettem, hogy mivel hogy ennek a weboldalon ugyan azt írják, hogy 390-es a belső csöve, ennek egy 330 mm-es belső csöve van, viszont a Gearboxban gyárilag egy teli henger van, amit, ahogy én olvasgattam, meg utána nézegettem, ilyen 400-450 mm-es cső fölött illik. Ugye miért baj az, hogyha túl nagy a henger, vagy túl sok levegőt ad, ugye a cső végéig tudja gyorsítani, de a megmaradt levegő az elkezdi bögdösni a BB-t, és ezért pontatlanabb lesz a fegyver, tehát ez igazándiból a pontosság miatt hátrány. Úgyhogy én kicseréltem egy 3/4-es dugat, nem 3/4-es hengerbe,
illetve ha már kicseréltem, a jobb tömítés miatt egy dupla ógyűrűs nózit kapott egy másik dugattyú fejet, illetve kapott egy csendesített hengerfejet, és mivel hogy nem tudtam a gyári dugattyújáról levenni a dugattyú fejet, ezért kénytelen voltam belevenni egy szinte teljesen ugyanolyan fémfogazású 14 fogas dugattyút is, illetve egy M110-es progresszív dugót raktam bele, lekronóztam, kezdjük előről, szóval lekronóztam, 130-as rugóval is kipróbáltam, egyébként 130-as rugóval 1,5 joule-t tudott lőni a fegyver, ha beállítottam a hop-upot, akkor 1,21-et. Most így az átépítés után, majd mindjárt megnézzük kronóval, egyébként M110-es rugót raktam bele, ugye az átépítésnek egyik jelentősége az az volt, hogy ne 120-as rugót kelljen beleraknom, hanem gyengébb rugót rakjak bele. Teljesen kiengedett hop-uppal 1,48 joule-t lő M110-es rugóval, úgyhogy szerintem az átépítés hozta az elvárásokat. Még egy extra, maga a Gearbox az gyors rugócserés, és hogyha nem ezt az alfa szériásat veszed meg, akkor egyébként tényleg egy darab, mindig kiejtem, mindegy, egy darab csavart itt kiveszel, és imbuszkulccsal tudod cserélni a rugót benne, tehát tudod gyorsan legyengíteni, ha esetleg CQB-ra szeretnél menni. Ugye ennek az alfa szériásnak megvan az a hátránya, hogy mint látjátok a tus rajta van, tehát itt a gyors rugócsere azért annyira nem gyors, mert először is ki kell venni a motort, le kell csavarozni a 4 csavarral az egész markolatot, plusz le kell csavarozni hátul, akkor az egész markolatot le tudod venni, szétkötötted a motorral, és ki tudod cserélni a rugót, tehát igazándiból majdnem teljesen szét kell szedni a fegyvert, úgyhogy a gyors rugócserét buktuk, és mindig megnyomogatom. Na egyébként ennek a hátsó kioldónak, itt van a kioldója, ez elég gyenge a rugó, mint látjátok. Ezzel mi a probléma? Ezzel az a probléma, hogyha felakasztod, és futsz vele, vagy mész, és picit megütődik, ugyanúgy kiesik a tár, úgyhogy ezzel majd még valamit kell csinálnom, mert nekem a dizájnja nagyon tetszik, tehát szeretném megtartani, azt is szeretném, hogy kivehető legyen, de nem akarom elhagyni a tárat. Amúgy ez a fegyver így, ahhoz képest kurva sokba került, mert a sima SD Sportline az talán 55 000, 58 000 forint. Az, hogy ilyen alfa szériás tus kapott, emiatt 69 000 forint volt, úgyhogy sokat fizettem érte. De mivel, hogy szeretek ránézni, meg jól néz ki a fegyver, meg nekem nagyon tetszik, én azt mondom, hogy ez megérte, és akkor csinálunk mindjárt egy kronótesztet, hogy most így átépítve, beállított hop-uppal mit is lő a fegyver. És akkor nézzünk egy kronót. Jó. Hát ez stabil 1,6. És akkor nézzünk egy tűzsebességet. Nincs teljesen feltöltve az akkumulátor. Azt hiszem, ezzel meg is vagyunk.